Üdvözlöm Önöket, Szadai Szilárd vagyok, és az elképzeléseim harmadik pilléréről fogok beszélni, egy új önkormányzati kommunikációról. Már is kezdünk. Amikor behívtak a gazdasági bizottságba külsős tagként, ugye ez nem a képviselőtestület, hanem a képviselőtestület munkáját segítő bizottság, szóval amint behívást kaptam, elkezdtem bombázni a bizottságot az ötleteimmel és az elképzeléseimmel, és egy-két dolgot szeretnék elmesélni Önöknek. Az első felvetésem az volt, hogy az önkormányzat váljon szervező erővé az elkerülő úttal kapcsolatos megmozdulások terén. Ezt azzal hárították el, hogy ha az önkormányzat szervező erővé válna, akkor minden támogatástól megfosztanának, és egészen biztosan elbuknánk a projektet. Csak hogy annyi idő eltelt már azóta, és azt látjuk, hogy így se, úgy se épül meg az elkerülő út, úgyhogy nekem most már az az álláspontom, hogy nincs hova hátrálni, itt az idő, hogy végre erélyesen lépjünk fel. A másik, amit felvetettem, az egy projektlista volt. Én hoztam magammal azt az idézőjelben menedzser szemléletet, amit ott részletesen ki is fejtettem nekik, nevezetesen, hogy ne véletlenszerűen gondolkozzunk az ügyekről, hanem csináljunk belőle rendszert, építsünk egy rendszert, ami mindenki számára átlátható, és mindannyian tisztában leszünk azzal, hogy mik a legfontosabb közös dolgaink. 3 évet vitatkoztam ezért, és 3 évnyi küzdelem után megszületett ez a projektlista. Ma már mindenki tájékozódhat a legfontosabb ügyekről, hogy azok hogy állnak, hogyha felmegy az önkormányzat Facebook oldalára, és ott megnézi a rögzített posztot. Kértem azt is, hogy az önkormányzat változtasson a kommunikációján, pontosabban kezdjen el kommunikálni a lakosokkal. Erre a válasz az volt, hogy nem kell nyomkodni azt a telefont, volt, aki arra hivatkozott, hogy ő fent sincs egyetlen egy közösségi oldalon sem, és valaki azt mondta, hogy ha valaki valamit tudni akar, az menjen be a községházára, és majd ott megkapja a tájékoztatást. Még millió ilyen vitát el tudnék mesélni Önöknek, de inkább kiragadom ezt az utóbbi kérdést. Éveken keresztül érveltem amellett, hogy a 21. században az önkormányzatnak már kötelessége saját magától tájékoztatni a lakosokat, mégpedig ezekkel a modern eszközökkel, illetve ezeket is nagyon jól fel lehet használni. Például nagyon jól lehet vele közösséget építeni. És itt nagyon sokszor el szoktam mondani, hogy az infrastrukturális fejlesztés, az a fejlődésnek csak az egyik szelete. Ugyanolyan fontos a közösségépítés is, mert mit ér egy szép épület, hogyha abban nincsen élet, nincsen öröm, nincsen szeretet. Már a bizottsági munkám elején jeleztem, hogy szeretném, hogyha létrejönne egy Pugyi TV, egy YouTube csatorna, bár azóta a TikTok és a Reels videó is ugyanolyan fontossá vált. Szóval a lényeg, hogy hozzunk létre egy videós csatornát, amely egy picit segítene abban, hogy újraépítsük ezt a szétmorzsolódott közösséget. Miben segíthetne ez? Például elmehetnénk egy helyi fesztiválra, megkérdezhetnénk az embereket egy kamerával és egy mikrofonnal, hogy hogyan érzik magukat, min változtatnának, mi a véleményük bizonyos közügyekről, és én azt gondolom, hogy ezt meg lehetne szervezni úgy, hogy egy idő után várnák az emberek a videókat, mert tudják, hogy ők maguk vagy az ismerősük is szerepelni fog benne. De ugyanilyen fontos lenne, hogy készítsünk interjúkat a tanárlegendáinkkal, az orvosainkkal. Lehetne beszélgetős műsorokat készíteni, vagy hogyha valaki arra vállalkozik, akkor elmesélhetni a családja történetét. Sokszor érveltem amellett, hogy az önkormányzat tegye színesebbé a kommunikációját. Például tegyen fel szavazásokat a Facebookra. Ezzel is tudja formálni az imázsát, és ráadásul a fiatalok is sokkal érdeklődőbbek lennének a közügyek iránt. Nem beszélve arról, hogy ha egy önkormányzat folyamatosan kellő mélységében tájékoztatja az embereket a nagyobb projektekről, akkor lesz egy olyan érzése az embernek, hogy az én önkormányzatom megpróbál engem kiszolgálni. És ezért előbb-utóbb kialakul egy olyan érzés, hogy egy hajóba nevezünk, és együtt örülünk a sikereknek, és együtt búslakodunk, hogyha nem sikerül elnyerni egy projektet, de akkor is van egy olyan érzése az embernek, hogy az én önkormányzatom mindent megtesz értem. Hosszú évek vitája után úgy látom, hogy sikerült hatással lennem az önkormányzatra. Most már sokkal több a tájékoztató jellegű poszt, de nekem még mindig hiányérzetem van. Én nagyon szeretném, hogyha felépülne egy igazán közösségépítő, professzionális kommunikáció. Egy idő után rájöttem, hogy sokkal hatékonyabban tudnám érvényesíteni az érdekeimet, hogyha lenne mögöttem társadalmi felhatalmazás. Ugye én egy külsős bizottsági tag voltam,
Gyakorlatilag ez egy tanácsadó jellegű funkció volt. Ellenben, hogy a képviselőtestületi tag lennék, akkor tudnék arra hivatkozni, hogy mennyi ember áll mögöttem. Köszönöm, hogy ismét meghallgattak. A következő videó már a választások után fog készülni. Minden esetre addig is csak annyit szeretnék önöknek mondani, hogy használják ki ezt a lehetőséget. 5 évente csak egyszer van ilyen alkalom, úgyhogy menjenek el szavazni, és szavazzanak a lelkiismeretük szerint. Minden jót kívánok önöknek, viszontlátásra!